Van egy álmuk, amiből a fejfájás ered. De általában, mikor már a reggel elindul, már nem is emlékeznek az álomra, de a fejfájás megmarad. Tehát nagyon oda kell figyelni, és ehhez is gyakran segítségre van szüksége az embernek, hogy egy naplót írjon, és leírjon mindent, ami történik, mindent, amit valaki mond. Egy szó megváltoztathatja az embernek a tudatállapotát. Szóval ez egy nagyon, hogyha én ettől szenvednék, akkor nagyon oda kellene figyelnem magamra. Ami különben a betegségeknek, vagy a szenvedésnek a bölcsessége. A görögök szerint abban a pillanatban, amikor megszületünk, egy angyali lény jön hozzánk, amit ők a géniusznak hívtak. Tehát mindannyiunknak van egy géniusza. Na most, hogyha az ego nem szolgálja a géniuszomat, akkor beteg leszek, vagy elkezdek szenvedni, vagy az arcom eltorzul, és egy grimasz lesz, vagy a testem eltorzul egy grimaszba. Tehát nagyon úgy néz ki, hogy akik nem veszik komolyan, vagy harcolnak a géniuszuk ellen, azok szenvednek. Tehát egy olyan depresszió van, ami jön és megy, talán a géniusz azt akarja, hogy figyelj oda önmagadra. Mert lehet, hogy olyan emberek szenvednek így, akik elfelejtkeztek önmagukról, akik, hogyha nem lennének deprimáltak, akkor oda se figyelnének, akkor mindig csak másokra figyelnének. És a géniusznak nincs más módja arra, hogy azt mondja, figyelj önmagadra, mert nem figyelsz önmagadra, kínozni fogod. Még egy kérdésem lenne. Azt lehetne kérdezni, hogy a mániás állapot átfordul üldözési mániává, az is gyógyszerek nélkül fogható? Néha igen, néha nem. Mindenféle tudatállapotban el lehet tévedni. Én nem tudom garantálni, hogy valaki, aki